Felvonulással és ünnepi szentmisével kezdődött a Temerini Kertbarátkör jubileumi rendezvénye a szervezet védőszentje Gyümölcsoltó Boldogasszony napján. A szervezet idén megalakulásának 20. évfordulóját ünnepelte. Az eseményre Magyarországról is érkeztek vendégek. Gyakorlatilag nagy öröm számunkra, mert a Temerini Kertbarátkör 20 évvel ezelőtt, 1997-ben vette fel a kapcsolatot a jánoshalmi gazdakörrel. Az akkori elnök, aki volt nálunk Jánoshalmán, az Dági József úr volt, az itteni elnök pedig Ternovácz István. Azóta tart a kapcsolat, minden egyes rendezvényükön, ami van a temerinieknek, igyekszünk részt venni. Ez ugye kezdődik a vincenapi borversennyel, folytatódik az illésnappal, és valamikor ősszel a betakarítás időszakában pedig a tökfesztivállal. Nagyon szívesen jövünk Temerinbe, Magyarországról, Jánoshalmáról. Sokszor magyarságot jövünk ide tanulni. Nagyon jó összetartó ez a közösség, és nagy tisztelettel veszünk részt a mindenkori rendezvényeiken. A Temerini Kertbarátkör 1997-ben, január végén alakult meg. Az alapító okirat elkészítését Miavec Béla ügyvéd, a szervezet alapító tagja vállalta magára. Gyönyörű szép szentmisét tartott Szundyi Esperes úr, plébános urunk. Megható volt, és maga a neve a Kertbarátkörnek, illetve a védőszentje a Gyümölcsoltó Boldogasszony, tehát tavasz első napjairól van szó. A hölgyek, az asszonyok hozták a virágokat, meg lett szentelve, és indul az élet. Mi pedig a vezetőség, az elnök úr folytatják a munkát, és reméljük, hogy itt leszünk a 25, 30, 35, 40 és a további évek során, és a fiatalok átveszik ezt a szép tevékenységet. Ez egy közösségerősítő tevékenység, és én azt hiszem, hogy ez folytatva lesz. Az ünnepi szentmisén részt vett Pásztor István, a VMS és a tartományi képviselőház elnöke is, aki szerint a civil szférának azon területei, amelyek valóban közösségépítőek, jelen vannak a Temerini Kertbarátkör tevékenységeiben is. Az elnök gratulált a jubileumi évforduló alkalmából a szervezet tagjainak, és reményét fejezte ki, hogy a jövőben is együtt ünneplik majd a jelentős évfordulókat. Én még emlékszem a kezdetekre 20 évvel ezelőtt, amikor a szervezet indult. Emlékszem az elmúlt 20 év fontos állomásaira, és azt kell, hogy mondjam, hogy Temerinben a Kertbarátok köre mindig egy meghatározó civil szervezete volt az itteni közösségi életnek, még akkor is, amikor a politikai élet nagyon hullámzott, akkor is, amikor a politikai pártok között nagy csaták voltak,
a kertbarátok köre mindig egyfajta olyan tér volt, ahol a politikai különbségek relativizálódtak, olyan témák kerülnek itt folyamatosan asztalra, amik közelebb hozzák az embereket pártpolitikai meggyőződésüktől vagy elkötelezettségüktől függetlenül. Én szeretnék ennek a 130 embernek gratulálni, akik most a kertbarátok körétnek az alkotói, és jó egészséget kívánok nekik, hogy közösen ünnepeljük a 25 éves évfordulót is. A temerini kertbarátkör története egy bizonyos italra vezethető vissza, amely nem más, mint a bor. A pálinkának és a pálinka főzésnek ugyan évtizedek óta sajátos hagyománya van a délbácskai településen, a bornak azonban két évtizeddel ezelőtt az otthoni borozgatásokon kívül nem igazán jutott kiemelkedő szerep. A helybéli Majoros Pál, aki mindig is inkább a boroknak volt a rajongója, ezekben az időkben rukkolt elő barátainak azzal az ötlettel, hogy alapítsanak egy egyesületet, ahol a borkedvelői tudnának csoportosulni. Úgy gondoltam, hogy csináljunk egy ilyen egyesületet, ahol a bort tudjuk majd így fölkínálni, hát persze kulturális módon, majd ezt úgy alakítanánk ki a dolgot, és ezt meg is csináltuk. Hát azzal, hogy azért elég nehezen mentek a regisztráció, mert hát az akkori elnökünknek köszönhetően hát elég meggyűlt a baj akkori hatóságokkal, nem tudom mi okból, de hát váratott magára a regisztráció. De végül is hát sikerült, és hát 84 taggal, akkor bizony 84 taggal regisztráltuk az egyesületet. Én azt hiszem, hogy az első napok, a regisztráció körüli bonyodalmak, azok voltak a legfontosabbak. Meg aztán az, hogy az első borversenyt ebbe térségben mi szerveztük. Azelőtt nem volt borverseny sehol se, és hát úgy látszik, hogy jó időt választottunk ki, mert a borversenyünk akkorára bővült, hát mint ahogy tudjuk is, ugye 700-on fölül minták vannak a borversenyeken, és hát hogyha szépen tisztességesen megynek a dolgok, mint ahogy eddig is mentek, akkor hát ennek a borversenynek is. Mindaz mellett, hogy Temerin nem szőlőtermő vidék, de a jó borokat tudunk csinálni. A szervezet megalakulását tehát nem más, mint maga a bor ihlette. Tevékenységük azonban az évek során sok más területre is kibővült. Így ma már nem csak a borászokat, hanem többek között a kézi munkázókat és a természetvédőket is felölelik és támogatják. Majoros Pál, a temerini kertbarátkör ötletgazdája elmondta, a szervezet megalakulásakor csak remélni tudta, hogy ilyen sokáig fog fennmaradni az egyesület. Hát elsősorban örülök, hogy itt lehetek. Ezen a 20. születésnapon, hogy úgy mondjam, és hát örömmel veszem tudomásul, hogy szépen működik a társaság, szerintem van jövője, tehát van neki múltja, van jelenje, és szerintem jövője is lesz. A temerini kertbarátkör egyebek mellett a mezőgazdaság és az ökológia területén végez kimagasló tevékenységet. Az elmúlt két évtizedben nagy mértékben járult hozzá a délbácskai település magyar közösségének hagyományőrzéséhez is. Hát az, amivel elindult a kertbarátkör, már az első napokban a gazdaképző előadások, tanfolyamok, képzések indultak, az a mai napig is folytatódik, tehát egyáltalán nem lett megszakítva. A borverseny is az első naptól megy, tehát az is a 20-at megünnepeltük, és a többi tevékenység az úgy kapcsolódott rá, és úgy szaporodtunk, bővítünk, úgy csináltuk az új rendezvényeket,
és most már mondhassuk, hogy a mezőgazdaság terén van a mezőgazdasági előadások, a különböző képzések, utána vannak a kiállítások, ugye mezőgazdaság kiállítások, akkor a hagyományőrzés alapján különböző hagyományápoló rendezvényekre járunk, mint a muzsiai aratóverseny, Szent Tomási aratóverseny, különböző rendezvényekre a kézimunkázó asszonyaink a kézimunka csapatával járnak a szövetségi kiállításra. A Temerini Kertbarátkör számos nagyszabású rendezvény szervezője is. Ezek közé tartozik az első naptól fogva megrendezésre kerülő Vince Napi Borfesztivál és az eddig 18 alkalommal megrendezett Dilbácskai Tökfesztivál is. A hagyományos temerini pálinka verseny megszervezése is az ő feladataik közé tartozik. A szervezet nemrégiben társszervezője lett az illésnapi ünnepi rendezvény sorozatnak is. A szervezet működését jelenleg több mint 130 tag tartja életben. Hát a temerini magyarságnak sok adatot, először sok tagunk van, most jelenleg 130 fizetett tag, még a dísztagok, úgyhogy a 150 tag van jelenleg. Valamikor többen is vagyunk, valamikor kevesebben vagyunk, ez a szám, ez lefelé egy kicsit. És hát állandó csütörtökön elmegyünk a piacra, téli időben, január, február, március elején, akkor mindig kézik, no, csütörtök van, most mi lesz a kertészlakban, milyen előadás lesz. Tehát ez állandóan megy, ez azóta is megy, jönnek különböző külföldi előadók, tehát ez folytatósuk. A borászoknak volt egy szép 3x1 hetes tanfolyam a Sós István Borászati Középiskolában Budapesten, azt tavaly fejezték be. Tehát állandóan ugyanúgy a szakmai részről is, ugyanúgy a szórakoztató részről is, a hagyományőrző részről is, tehát van lehetőség, hogy a temerini magyarság, a temerini tagok tovább fejlődjenek, legyen nekik hova elmenni, leülni, elbeszélgetni, szórakozni. A szervezet megalakulásának 20. évfordulója alkalmából megrendezett eseményen a résztvevőket művelődési műsorral is várták, majd közös mulatsággal folytatódott az ünneplés. A műsor során a szervezet alapító és elnökségi tagjai, valamint a Magyar Nemzeti Tanács is köszöntötte az egybegyülteket. Emellett a Kertbarátkör valamennyi tagját kitüntetésekben részesítették a szervezeten belül végzett kimagasló tevékenységükért.
Az elmúlt 20 év során a temerini kertbarátkör munkássága kétségkívül kitörölhetetlen nyomot hagyott a délbácskai település magyar közösségének életében. A történetnek pedig itt korán sincs vége, hiszen munkásságokat a jövőben is legalább ilyen lendülettel szeretnék folytatni.